A korábbi videókban egyrészt a hagyományos ABCD feleletválasztós kérdések feldolgozásra való előkészítéséről volt szó, illetve azt mutattam meg, hogy miután 2000 ilyen kérdést felírtam egy adatbázisba, onnan 30 rekordonként le tudom kérdezni a feladatokat, a hagyományos feladatokat, és mint ahogy itt a képernyőn is látható, az EditPad Pro kódszerkesztő különböző fülei alatt multi-choice, multiple choice, illetve szigorú multiple choice, egy más néven all or nothing típusú interaktív modul teszt feladat típusokká tudom őket paralel átalakítani. Nos, ebben a videóban arról szeretnék beszélni, azt szeretném megmutatni, hogy mennyivel rugalmasabb az általam alkalmazott megoldás, vagyis az, hogy közvetlenül a Moodle teszt adatbankba a Moodle saját import XML formátumán keresztül viszek be adatokat, ahelyett, hogy más létező megoldásokat alkalmaznék. Mik is ezek a más létező megoldások? Természetesen a teljességigénye nélkül. Ha a Moodle import oldalára megyek, akkor néhány ilyet fel is sorol maga a Moodle, például a gift format, egy jól ismert ilyen, mint egy ilyen köztes kis leíró nyelv, egy elég bonyolult szerkezete van, amivel többfajta interaktív feladattípus készíthető. Az icon formátum is sokkal egyszerűbb. Szoktak írni, vagy ismertek Microsoft Word, vagy pedig más Office alkalmazásokhoz írt kiegészítők, amelyekkel stílusjegyekkel kell ellátni a kérdések szövegét, illetve a válaszokat jó vagy rossz minőségük szerint, tulajdonságuk szerint pirosítani kell, vastagon kell szedni őket, illetve kérdés típusok szerint is, mondjuk a true, false, igen, nem típusú kérdésnél be kell jelölni, hogy mi az az adott válasz, az igaz vagy hamis. Bármelyik ilyen megoldással veszem is, ezek egyfajta nagyon szűk keresztmetszetet jelentenek, amelyeken keresztül csak egy adott formátumra hozott szöveget vagyok képes beolvasni a Moodle-ba. Valamint az így létrehozott szöveg, amelyre nem kevés időt és energiát kell fordítani, nagyon távol fog esni attól a hagyományos tesztfeladatoktól, amelyeken egyébként a megrendelő dolgozik, amelyeket nyomtatva ki szokott osztani a diákjainak. Ha viszont itt a képernyőre tekint valaki, akkor itt nagyon könnyen felismerhetők a tesztfeladatok, azok nagyon kevés változtatásra van szükség, hogy ezeket át tudjam alakítani interaktív Moodle feladat típusokká, bármilyen típusról legyen is szó. Egyrészt szó volt már róla, hogy pirosítja a helyes válaszokat Wordben a felhasználó, majd ezeket át tudom alakítani ilyen szövegmárkerekké, szövegjelölők, itt a 100%-okra gondolok a helyes válaszok mellett. Figyelje meg azt is mindenki, ha már a rugalmasságnál tartunk, hogy az 1-es, illetve a 3-as feladatok a ominózus BOI tesztfeladat sorból származnak, míg a 2-es és a 4-es feladatokat optikai karakter felismerő programmal készítettem, úgy, hogy beszkenneltem egy nyelvi szintező teszt feladatlapot, és ezt az eredményt kapom, miután copy-paste-tel a feladatokat bemásolom Wordbe, vagy jelen esetben ide a kódszerkesztőbe. A nyelvi teszt vagy szintfelmérő teszt feladatoknál ilyen András kereszt után megjegyzéseket is írtam, mint a helyes, illetve a helytelen válaszok után. Azt is érdemes megfigyelni, hogy mindkét fajta feladattípusnál, tehát a BOI-tól vett ilyen egymás alá rendezett opciókat tartalmazó feladatoknál, illetve az egymás mellé, tipográfiailag egymás mellé szedett ABCD feladat vagy elrendezés szerinti feladatoknál is van olyan, amelyikben két helyes válasz van, például a 4-es feladatban
két darab, az A és a C válaszok is helyesek, válasz is helyes, és van olyan is, amelyikben csak egy van. Mindezzel majd azt akarom demonstrálni, hogy a makrók az elrendezéstől teljesen függetlenül kezelni tudják, le tudják fordítani ezeket a feladatokat a megfelelő formára, és fel tudják dolgozni ezeket a kívánt feladat típusokra, anélkül, hogy bármilyen módon további rendezést igényelnének ezek, vagy beavatkozást igényelnének ezek. Ami a rugalmassághoz ebből a szempontból még hozzátartozik, a hagyományos teszt kinézethez való közeliségen túl, valamint a elrendezés szabadságán túl, hogy a felhasználó által gyakorta elkövetett tipikus hibákat is számba veszi a makro és kikorrigálja úgymond azokat. Mikre gondolok? Például a szóközök hiányára, itt ki is veszem a szóközt, hogy majd megláthassuk a feldolgozás végén, nem számít semmit. Azt, hogyha teszem azt, mondjuk nem pont a sor elején kezdődik valaki, de 3 szóközt ütöttem, ide egy tebet ütök, ide a végére ütök pár szóközt, ide ütök pár szóközt, meg az elejére ütök egy tebet, akkor legyen ide még egy tab, meg még egy enter. Tehát az optikai karakterfelismerő program is pont ezeket a hibákat szokta elkövetni, ilyen felesleges szóközöket, tebeket, illetve sortörés jeleket hagy a szövegben, vagy tesz a szövegbe. Nos, végrehajtom az átalakításokat, és megnézzük, hogy az eredménybe mennyibe zavartak bele ezek a hibák, illetve az elrendezés különbözőségeit tudták kezelni a makró. Az elsőt azt multi-choice-á, másodikat multiple choice-á, második fül alatti szövegrészt, ezek megegyeznek egymással multiple choice-á, míg a harmadikat pedig all or nothing szigorú multiple choice formátummá alakítom, majd pedig exportálni fogom őket a Moodle teszt adatbázisba. Nos, akkor igen, és át is alakítom őket akkor ABCD típusúra, ebből multiple choice lesz majd, és akkor itt van, és a harmadik az all or nothing, és át is alakítom. Desktopon továbbra is ide a feladattípusok üres mappába dolgozok. És ugye ez volt a Multi XML lesz a neve. Ez Multiple XML. Ezt Multiple XML-ként mentem. Míg a harmadikat All XML-ként. Nincs más hátra, mint bevinni ezeket a Moodle teszt adatbankba, tesztbankba. Feladattípusok, multi, igen, importálom a multiple típusokat, típusú feladatokat, ebben több helyes válasz volt, az szerint döntött a program, hogy most akkor ez multiple choice típusú feladat, és az szerint szűrte a feladatokat. És ugyanezek a multiple choice feladatok, tehát az 1-es meg a 4-es meg fognak jelenni szigorú formában, tehát
all or nothing formában is. Íme. Nos, mindegyik kérdésnél, az elsőnél, jobban mondva visszalapozok az elejére, és akkor nézzük, hogy tehát az egyes feladatban teletűzködtem, mint tebbel, meg szóközhiány volt, rácsúsztattam itt a kérdésszövegét a számra, stb. Számít ez valamit a feldolgozás végén, az egyes feladat, ugye itt van, hogy multi-choice, előnézet, íme, tehát multiple choice nem számított semmit. Nézzük meg, hogy tehát igen, mert az A és a C, tehát két helyes válasz volt, ez egy multiple choice feladattá alakította. A kettes feladatban érdemes megnézni, mi történt. Ugye itt egy helyes válasz volt, és a szöveg, a kérdés szövegében kipontozott rész van. Azt is megoldja a makró, hogy a kipontozott részekbe, magukba bemásolja az interaktív feladat blokkokat multi-choice típusú kérdés esetén. Ha pedig nincs ilyen kipontozott rész, akkor egy külön sorba blokkszerűen a kérdés szövege alá helyezi el az interaktív select boxot, választó dobozt. Nézzük meg, hogy mi történt a kettes feladaton, hogy néz ez ki. Itt a kettes feladat. Sima látható, hogy a szövegbe magába tagolta be az ABCD válasz lehetőségeket tartalmazó select boxot. Ha már itt az ABCD-nél tartunk, akkor nyilván itt a válasz lehetőségek, tehát oldó, anyway, stb. Ezek egy-egy szóból állnak a nyelvi szintező teszt esetében. De hogyha most visszamegyek a kódszerkesztőhöz és a BOI válasz opciókban lévő szöveg hosszakat tekintem, más feldolgozási módok nem lennének képesek, nem képesek arra, hogy csak a válasz, az opció betűjelét tegyék a szövegdoboz, a választódobozba, a select boxba, és olyan széles lenne bizony a szövegdoboz, például a C válasz esetén, ugye a pénzügypiacokat, amilyen széles, amilyen hosszú lenne az adott válasz szövege kiterítve egyetlen egy mondatba, sortörés nélkül. Ha így nézem, ez bőven 2000 pixel fölött lenne, olyan 3000 pixel széles, tehát egész egyszerűen az ilyen BOI feladat bankból vett kérdéseket hagyományos módon fel lehet dolgozni, csak az eredmény tökéletesen használhatatlan lenne. Itt látható volt, hogy én egy kattintással egy másik makróra kattintottam, és megoldottam az egész problémát úgy, hogy a válaszok HTML formátumban több sorba egymás alá szépen elrendezésre kerülnek, és így mobiltelefonon is feldolgozható az eredmény.